szintén mészkő, ezért olyan csodálatos a székelykő is, és a székelykőben szintén kialakult barlangok vannak, és a barlangoknak is megvolt a maga nevezetessége, hogy akkor, amikor vissza kell egy kicsit kitérni Nagyenyedre, akkor, amikor a Kuruc-Labanc összetűzés volt, és a nagyenyedi két húszvát megírta Jókai Mór, hiszen a nagyenyedi diákok védték meg a labancok ellen iskolájukat, és kiállottak a kurucok mellett. Ide menekült az iskola a tanárokkal együtt a Székelykő oldalába, a barlangokba. És itt a helyi lakosok vitték a kosarakban az élelmetők nekik, és folytatták a tanítást addig, amíg visszatudtak. Nem sokára azt is látni fogjuk, szintén zsolnai, majolikával fedett, gyönyörű kultúrpalota, amelynek a külső részét is érdemes megtekinteni, hiszen gyönyörű mozaik, berakásos, szintén magyar történelemre vonatkozó momentumokat ábrázoltak a művészek. Megye, hiszen bejöttünk, éppen ott Hatrév környékén jöttünk be Maros megyébe. Maros megye központja Marosvásárhely. Tessék? Hát itt nem nagyon tudunk, a biztos. Nagyon úgy néz ki, akkor figyelj csak ide. Te visszajössz. De most oda sírülünk az autóbusz megállóba, jó? És ott a... Nem hitted, hogy vissza akarsz fordulni? Jó, hát össze kell menni. Úgy fordulál össze. Jó. Látjuk benne magukat, a legszebbek Istenem. Most meg tükörterembe fogunk menni, úgyhogy nyilván itt is lehet. Nem van. A második balda ellenszínezésre megható nyugatisággal ecseteli Sarmonsári történetét. A szívben életét kockáztat. Festészet kezdeti szakaszának legrégebbi és legreprezentatívabb műve a női arckép, a Biedermeier művészet szellemének figyelemre méltó példánya. Az erdélyi művész Malapás Miklós munkája, ő kétségtelenül a korszak egyik legtermékenyebb portréfestője, akit a polgári ízlés is befolyásolt. A festői motívumok és nyelvezet európai értékeinek sikerszintjén találhatók a budapesti mester.